Az életünk tele van utóiratokkal. Mondatok, amiket mellékesen leírunk, vagy ki sem merünk ejteni a szánkon. Hiszem, hogy ezek a félve bevallott sorok közelebb vihetnek minket a lényeghez. Sziasztok, én Szép Csenge vagyok, ez pedig az Utóirat Podcast, ahol a történetek bennünk folytatódnak tovább. Közhírré tétetett, hogy a mai epizód témája nem más lesz, mint a szerelem, és azon belül az ismerkedés meg a párkeresés. Ahogy korábban, most is küldtetek nekem üzeneteket, és az egyik levél írója, hát azt szerette volna, hogyha picit beszéljek erről a párkeresős, ismerkedős időszakról, hogy én ezt miként élem meg, milyen gondolataim vannak, milyen meglátásaim vannak így a témával kapcsolatban, és egyrészt továbbra is annyira klassz dolog, hogy kíváncsiak vagytok az én, nem véleményemre, hanem inkább világlátásomra, vagy hogy én ezekkel a témákkal hogyan rezdülök. Úgy érzem, hogy sokat ad nektek, és egyébként nekem is, mert tényleg ott van ez a párbeszéd közöttünk, szóval ez továbbra is nagyon szuper. Ugyanakkor a téma, nem vagyok expert. Szóval az, hogy mondjuk 1,5 éve próbálkozom ezzel az ismerkedés dologgal, közel sem jelenti azt, hogy bármennyire szakértő jelennék a témának, de hát szerintem nem is azért vagytok rám kíváncsiak, mert szakértő vagyok, hanem tényleg szeretek olyan dolgokról beszélni, vagy onnan megközelíteni dolgokat, ahol mondjuk esetleg máskorában nem járt. És hát az ismerkedés, meg a párkeresés az számomra is egy nagyon-nagyon új terület. Ez a mai adás, videós formátum is készül hozzá. Ennek egyetlen egy oka van, az, hogy minden adást picit másképpen csinálok, és rájöttem arra, hogy nem kell mindig egy azon úton járni. Van, amikor előre megírom egyébként a szöveget, van, amikor csak vázlatot írok, van, amikor leülök, és akkor elkezdem mondani. Amikor videó készül egy adás mellé, az kicsit megint más hozzáállást igényel a részemről. Azt hiszem, ilyenkor storytime-ozósabb szokott lenni a podcast epizód, mint ahogy egyébként a korábbi nőiséggel kapcsolatos rész is lett, az is egy picit ilyen sztorizgatósabb. Tehát ismerkedés. Ahogyan a hozzám érkező üzenetekből kiérezni véltem, sokatoknak hasonló gondolatai és megélései vannak ezzel az egész szövevényes területtel kapcsolatban, mert annyi minden felmerül, hogy szerelem első látásra, csalódások, online ismerkedés, mennyi idő után kell elkezdeni ismerkedni, mennyi időt kell adni a szakításnak, úgyhogy így ez eléggé egy olyan téma, ami lényegében az életünk szerves része. Mint társas lények azért felmerül bennünk az igény, hogy olyan jó lenne valakit találni, valakit, akivel megoszthatjuk önmagunkat, azt, ahogyan látjuk a világot, hogy együtt tervezhetünk jövőt. És én is ebből indultam ki. Igyekszem nem a saját magam narratívájává válni, de a téma, ahogy mindig mondom, óhatatlanul hozza magával, hogy picit jobban meséljek magamról, meg hogy én honnan jövök, meg hogy mik így a megéléseim. Tehát, ahogy ezt már így lehetett sejteni, meg tudni, én egy elég hosszú párkapcsolatot hagytam a hátam mögött tavaly márciusban, és egy tavaly áprilisban költöztem el. A lényeg az, hogy egy közel 7 éves kapcsolat, 6,5, helyjel, közzel, ismerkedéssel, de hogy szóval egy elég hosszú párkapcsolatból jövök, ami számomra abszolút felért egy házassággal, bár nem mentem végül férjhez, de valahogy azt érzem, hogy az egésznek a miensége, meg minősége, és ebbe minden pozitív, és kevésbé jó szakaszt is látva, átélve, áttapasztalva. Szóval, hogy nekem ez az egész nekem ez egy házassággal ért fel. Úgyhogy amikor mi közel 7 év után különváltunk az akkori párommal, vőlegényemmel, egy egészen új terület előtt találtam magamat. Nem szeretnék magáról a szakításról beszélni, meg korábban már beszéltem a szakításról, a gyászfolyamatokról, az ünnepről, meg egyébként a korábbi epizódok is erőteljesen hozzá kapcsolódnak ehhez a véget ért a párkapcsolat részhez. Nagyon-nagyon sok mindent ott tapasztaltam meg, ott integrálódtak bennem dolgok, érzések, érzetek, helyzetek. Ugyanakkor van egy rész, amiről keveset beszéltem, sőt nem is igazán, éppen hogy írtam róla, az pedig, amikor az ember ott találja magát, hogy jó, túl vagyunk a nagyon-nagyon mély szakaszon,
még azért annyira nem érezzük azt, hogy ismerkednénk, vagy komoly párkapcsolat felé kacsingatnánk, de hogy ez úgy jó lenne picit így nyitni a világ felé, szerintem ezzel nem vagyok egyedül, és nekem tavaly nyáron, nyár közepén, nyár vége felé volt egy ilyen belső indítatásom, hogy oké, Csenge, lehet, hogy most már eleget sírtál, lehet, hogy nem ártana picit így kijönni ebből a lakásból, és nem azt mondom, hogy belevetni magadat a budapesti éjszakába, de hogy azok a határtartások, meg az a sok-sok minden, amit tanultál egyébként a csoportterápiában magadról, meg egyéni terápiában magadról, meg úgy alapvetőleg így ráébredtél, hogy ezt így lehetne egyébként élesbe is tesztelni, meg hogy megnézni, mert ha itt ülsz tovább a lakásba, nem sok minden fog történni veled. És ott volt bennem az érzés, hogy oké, akkor én most szeretném megnézni, hogy jelen helyzetben, tehát akkor tavaly nyáron, hogy ki vagyok, és meddig tudok ezzel a dologgal nyújtózni, és hát ugye mondják, hogy addig nyújtózkodja, amíg a takaród ér. Igen, hát izgi nyár van mögöttem, mert mint a tavalyi tekintetében. A mostani sem volt unalmas. Barátaim kérdezték tőlem, hogy te figyú, hogy van az, hogy ennyi időt együtt vagy valakivel, és akkor utána hirtelen így egyedül találod magad. És milyen érzés ez? És mindig egy, lehet így kissé túlzó, de egy érzékletes példával próbáltam ezt az egészet elmagyarázni, hogy képzeld el, hogy az egyik pillanatban, míg a közös lakásotokat nézed, és azon tűnődsz, hogy vajon a második emeletre hogyan fogod lift hiányában felcipelni jövőre a babakocsit, a következő pillanatban pedig a Gosdú udvarban az egyik karaoke bárban egy brit fiúcsapattal énekeled a Dancing Queen-t. Most mondok amúgy szerintem azt énekeltük is. Úgyhogy erős a váltás, és nem feltétlenül mondom azt, hogy az egyik egyébként kizárna a másikat, de hogy ez történt. Szóval, hogy az életem egyik szakaszában terveztem valamit, tehát elindultam elég élesen egy irányba, hogy megállapodás, családalapítás, tudjátok, ez a klasszikus dolog, de hogy ezzel egyébként semmi baj nincsen, csak ugye én ezzel nem tudtam együtt lélegezni, mindegy, zárójelbe zárva, és a következő pillanatban, egy hosszú gyászfolyamat után pedig így próbálod tapogatni, hogy te hogy vagy ezzel az egésszel. Én ott döbbentem rá, hogy utoljára szerintem ilyen 10 éves koromban randizgattam, megismerkedtem. Tehát amikor 20-tól közel 26 éves korodig valakivel együtt vagy, hát azért az hát a 20-as éveidnek egy jó része, tehát amíg így elkezdesz felcseperedni, mert hogy felnőtté válni, legalábbis próbálkozol, szóval, hogy azt egy ember mellett töltöd. És nem mondom azt, hogy ez baj volt, nem mondom azt, hogy lemaradtam valamiről, de az biztos, hogy 27 évesen, amikor így először érzem azt, hogy felnőtt nő vagyok, hogy teljesen önellátó vagyok, próbálkozom. Tehát, hogy először van az az érzésem, hogy ez a szex és New York eszencia, ezt csak így fogom tudni megfogni. Egyébként minden nyáron újra nézem a Sex and the City-t, imádom Carrie-éket. Amennyire egyébként fogom a fejem bizonyos részeken, hogy úristen, terápia, lányok, terápia. Van is egy részen, ahol a Carrie elmegy. Ugyanakkor újra néztem a sorozatot, és jöttem rá, hogy mennyi mindent ad, és hogy mennyire magamra ismerek egy-egy helyzetben. Tehát 26 évesen volt az első olyan, hogy én megéreztem azt, hogy igen, felnőtt nő vagyok, aki egyedülálló, és hát beleveti magát ebbe a párkeresésbe. Ezen a ponton szeretném segítségül hívni a kérdéseiteket, és szépen lassan beépíteni az epizódba. Tehát az első kérdés, hol ismerkedsz, online vagy offline? Remek kérdés. Hát némi kutatómunka elvégzése után, mind a kettőt megtapasztalván, azt kell mondjam, hogy mindegyiknek megvan a pozitív és kevésbé jó oldala. Amikor tavaly nyáron éreztem azt, hogy így vágyok, hát most mondjuk ki, vágyok férfiak közelségére, ezzel nincsen semmi baj, szeretnék ismerkedni, bulizni, viszont éreztem azt, hogy én magam még nem állok készen egy komoly párkapcsolatra. Tehát ott még nem igazán azon volt a hangsúly, hogy mélyebben összeismerkedjek emberekkel, hanem inkább az, hogy
megtapasztaljam azt a nőiséget, meg azt a szexuális kisugárzásnak a hatását, amin egyébként dolgoztam meg a mai napig. Dolgozom. Fú, de szépen fogalmaztam ezt meg. Úgy érzem, hogy ez egy tabu döntögető epizód lesz. Nem baj, lányok, én veletek vagyok. Kimondom azt, amit más egyébként nem már. És lesznek is olyan kérdések, például az egy éjszakás kalandokkal kapcsolatban, hogy hát gondolkoztam, hogy meséljek-e róla, nem meséljek, mármint, hogy nem konkrét eseteket, hanem, hogy így egyáltalán ezt megemlítsem, de szerintem sokaknak tud segíteni, hogyha ezt sem démonizáljuk meg intelligensen és kellő önismerettel, de körbejárjuk a témát. Tehát amikor tavaly elhagytam a lakást először, akkor nem appokat töltöttem le, meg nem is tudom, nem olyan eseményekre mentem, ahol tudtam, hogy mondjuk hasonló érdeklődési körű fiatal emberekkel találkozom, hanem én kimondottan szerettem volna táncolni, kicsit bulizni, és a mai napig hálás vagyok annak a akkori kedves barátnőmnek, aki kirángatott a lakásból. Na jó, azért nem kellett kirángatni, de hogy ő volt az, aki azt mondta, hogy gyere, Csenge, menjünk. Én megkérdeztem, hogy hová, és mondta, hogy táncolni. És emlékszem, amikor először elmentünk bulizni, mennyire meg voltam szeppenve. Megéreztem annak a hatását, hogy egyedül vagyok, hogy egy olyan helyen vagyok, ami egyszerűen ordít az atmoszférából, hogy egészen más vibe-ok vannak, mint ahogy mondjuk otthon, odahaza a kis kanapémon ülve és begubózva, meg a Sex és New Yorkot nézve. Úgyhogy ott kezdtem el megtapasztalni először, hogy milyen az, amikor oda jönnek hozzád, meghívnak egy italra, szeretnének veled táncolni, és az arcomra volt írva, hogy segítség, be vagyok szarva. És emlékszem, hogy a barátnőm volt az, hogy én mondtam, hogy menjünk haza, én ezt nem akarom, én erre nem állok készen. És ő rám nézett, és azt mondta, hogy Csenge, bármikor mondhatsz nemet. És ott abban a pillanatban tudatosult bennem, hogy igen. Szóval, hogy nem kell, hogy események csak úgy megtörténjenek velem, hogy van hatásom ezekre, hogy lehet úgy is szórakozni, hogy odafigyelek saját magamra, a lelki világomra, a testem jelzéseire, odafigyelek a másikra, szóval, hogy nyilván ez fontos az, hogy az ember józan maradjon, hogy így józanul próbáljon a helyzettel együtt változni, együtt mozdulni, de hogy van hatásom ezekre a dolgokra, és lehet úgy bulizni, hogy kiereszted a fáradt gőzt, kacérkodsz egy kicsit, figyeled azt, hogy neked éppen ott mi jó, és mondhatsz nemet is a másiknak. Szóval lányok, mondhattok nemet. Nyilván intelligensen is lehet ezt az egészet lehozni, meg ez mondjuk az adott partnertől, vagy az adott helyzettől is függ, de hogy ezt lehet normálisan csinálni. És ott szépen lassan így elkezdtem ezt így megtapasztalni, és nagyon-nagyon szuper volt, mert ilyen, hát ha nem is hetente, de azért 2 hetente így eljártunk bulizni, és nekem az nagyon-nagyon-nagyon jót tett. Szóval akkoriban abszolút így a offline ismerkedést részesítettem előnybe, aztán amikor elérkezett az a szakasz, hogy így azt éreztem, hogy oké, ezt a bulizós dolog, ez így jó volt, ez tényleg így nyár végéig, de hogy én többre vágyom. Némi szünet, meg nem tudom, zajlik az élet, de a lényeg az, hogy aztán ősszel jött ez az érzés bennem, hogy oké, akkor készen állok arra, hogy tényleg ismerkedjek, és megnézzük ezt, hogy ha esetleg találkozok olyas valakivel, aki tényleg így nagyon szimpatikus a számomra, az egész lénye, a személye, meg az, ahogy mi együtt működünk. Tehát kíváncsi vagyok arra, hogy vajon tudnék-e egy párkapcsolatban meglenni, lenni, létezni. És itt hívtam segítségül hogy mindenki által jól ismert Tindert, szerintem ezt is sokan ismerjük. Nagyon sok más ilyen ismerkedős applikáció van, azt hiszem van a Bumble, ott is fenn voltam, de ott nem sokáig. Meg tudom, hogy van a randi.hu, az egy picit egy másik kategóriáról, hallgattam egyébként podcastet. Azt hiszem pont a Knapek Éviék podcastjét hallgattam erről, az online ismerkedésről, majd belinkelem nektek
az epizódot, mert nagyon-nagyon érdekes. Ott a randi.hu-nak azt hiszem az alapítója, vagy hát a tulajdonosa mesél arról, hogy miben más mondjuk az ő platformjuk, mint mondjuk a Tinder. Megbeszélni fogok magáról az online ismerkedésnek a hátrányairól is a kicsit a későbbiekben, de ez egy tök jó epizód, és érdemes meghallgatnotok őket, mert rengeteg hasznos információ egyszerűen elhangzik ott. Szóval online kezdtem el ismerkedni, azt hiszem fél évig voltam fenn a Tinderen, néha letöröltem, néha a profilomat inaktívvá tettem. Ez is egy olyan dolog, hogy nem kell nyilván folyamatosan fenn lenni, és most van az az időszak, hogy jó ideje nincsen profilom, nem vagyok fenn, és szerintem nem is fogok visszatérni jó darabig az online ismerkedéshez, mert én rettentően kiégtem benne. És nem azért égtem ki, mert hogy olyan emberekkel találkoztam volna, akik lehoztak volna az életről, mert egyébként a Tindernek köszönhetek tök sok olyan értékes kapcsolódást, férfi ismerőst, akiket én tökre örülök, hogy megismertem. De az elején, mikor nem annyira tudtam, hogy mit keresek, hogy keresem, és hogy... Szóval azt hiszem, ebbe is bele kell így rázódni, meg így felismerni azokat a jeleket, meg kommunikációs stílust, meg magát így az ismerkedésnek így Tehát online ismerkedni, ez nem egy személyes dolog. És akárhogy is nézzük, bizony függést tud okozni, már maga a művelet, hogy jobbra-balra húzogatsz embereket, és ott van benned az érzet, hogy úristen, mi van a következő, meg a következő, meg a következő alatt, mert mint hogy ilyen kis kártyák vannak, és ugye azt tudod jobbra-balra hát így pöccingetni, és nagyon kevesen töltik ki úgy a profiljukat, hogy most hát ilyen messzire menő következtetéseket tud levonni, szóval így eléggé a külsőségeken alapszik. Persze én hiszem azt, hogy egy-egy fotóra, hogyha ránézel, akkor tehát egy kép nagyon-nagyon sok mindent el tud árulni az adott illetőről. Az egy nagyon fontos, srácok, az egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogyha hallgattok vagy néztek, hogy legyen fenn kép a szemetekről. Tehát ezek a napszemüveges képek, meg mindenféle olyan kép, ami nagyon-nagyon távolról van, de értem, hogy jó a pacek, meg minden, de hogy a tekintet, az nagyon-nagyon fontos, a szem a lélek tükre. És nekem például ez egy abszolút szűrő volt, hogy ha nem láttam az adott illetőről egy olyan képet, ahol mondjuk látszott a szeme, a tekintete, ahol ugye a lénye átjön esetleg, akkor aznak így nem is nagyon időztem így a profil felett el. Tehát, hogy tud függést okozni, igen, megint a fogyasztói társadalom, de hogy ez is valahogy így erre hegyeződött ki, éleződött ki, hogy minél inkább több időt tölts az adott applikációba, hogy előfizess rá, hogy jobban tud szűrni a profilokat. Úgyhogy ebbe ki lehet égni, és ismerek is olyan nőket, akik teljes mértékben ráfüggtek arra. Szóval nem is tudom, ki mondta azt, hogy vannak emberek, akiknek nem randevúkon lenne a helyük, hanem mondjuk terápiás üléseken. És szerintem ez nem degradáló mondat, hanem ez egy nagyon-nagyon fontos lépés ahhoz, hogyha a későbbiekben felmész bármilyen társkeresőre, felmentek, akkor egy picit jobban tudjátok azt, hogy mit szeretnétek. Mert az elején, mert volt olyan, hogy hát én sem voltam annyira jól, és akkor felmentem, és beválasztottam olyanokat, vagy voltak olyan randevúim, egy-kettő, ami nagyon-nagyon nem tett jót, aztán az én akkori gyógyulásomnak, de ott hála az égnek hamar elcsíptem magamat, és figyelmeztettem magamat, hogy oké, Csenge, értem, tök jó, adj időt, adj teret arra, hogy erre készen állj. Aztán amint adtam helyet, időt, teret, elkezdtem ismerkedni, randizni, egyre és egyre klasszabb emberekkel ismerkedtem össze. De hogyan nem minden második ember életünk szerelme, már amúgy maga ez a szó, hogy életünk szerelme, amúgy ti ebben hisztek, vagy mit gondoltak erről, engem ez érdekel, még én magam sem tudom, szóval tényleg nem vagyok a téma szakértője. Szóval, hogy nem minden ember életünk szerelme, így természetesen nem minden randiból alakult ki párkapcsolat, és olyan érdekes ez, hogy amire mondjuk aztán rá lett címkézve, hogy párkapcsolat, mert hogy valahogy definiáljuk ezt az együtt randizgatást, nem hozta meg mondjuk azt a párkapcsolati minőséget, amit én úgy érzem, hogy szükségem lenne egy párkapcsolatban. A másfél év alatt egy hosszabb, hát egy ilyen 4 hónapos kapcsolatom volt,
tök szívesen emlékszem egyébként arra vissza, és látom a saját magam felelősségét ezekben az ismerkedésekben. Nem véletlenül, mondjuk nem tartottak ezek hosszabb ideig, meg nem olyan embereket vonzottam be, meg választottam, akik mondjuk a mentális egészségemet. Szóval vannak ezek a sémek, tudjátok, és benyomjuk egymás gombjait, és sorra választottam elkerülve kötődőket, akikkel semmi baj nincsen az ég egyet a világon, nagyon sok elkerülve meg szorongva kötődő van, én az utóbbi kategóriába tartozom, ezek ugye kötődési stílusok, fajták, vannak a biztonságos kötődők, a szorongva kötődők, illetve az elkerülve kötődők. Én úgy tudom, hogy ezek vannak, de hogy ezek között van átfedés is, meg nyilván ezek is ilyen spektrumon mozognak. És sorra választottam olyan randipartnereket, akik ezt a szorongást a viselkedésükkel, a mondataikkal sajnos így felerősítették bennem. Ez nem a felelősség elhárítása, mert bizony dolgoznom kell azon, hogy kevésbé legyek szorongó, és egyébként az idei terápiás munkámnak ez a fő része, hogy ezt a szorongva kötődő kislányt picit így megnyugtassam, de hogy így beválasztottam ilyen embereket, és ebbe azért így el lehet fáradni. És az utolsó ilyen, akkor mondjuk azt, hogy ez egy kapcsolat dolognál, ami egy olyan sémakémia volt, mint annak a rendje. A sémák olyan gyerekkorban kialakult belső mintázatok, amelyek így a felnőtt korunkban is rendkívül nagy hatással vannak arra, hogy hogyan kapcsolódunk másokhoz, a szerelmi életünkre meg aztán főként hatnak ezek a sémák. És amikor sémakémiáról beszélünk, én is csak ugye tapasztaltam, megolvastam így a témát illetően. Tehát olyan partner iránt kezdünk el hirtelen nagy érzéseket táplálni, aki valószínűleg azokat a gombokat fogja benyomni, amelyek ezeket a sémákat aktivizálják bennünk. Tehát az én esetemben nagyon sokszor olyan partner iránt kezdtem el elképesztően vonzódni, aki az érzelmi elérhetetlenséget éreztette az irányomba. Tehát olyan férfiak, akik bár látszólag nagyon maszkulin energiával dolgoznak, vagy léteznek, ez is egyébként fontos beszélni arról, hogy én úgy látom, hogy a valódi maszkulinitáshoz, ami egyébként nem csak a férfiakban létezik, mint minőség, hanem bennünk nőkben is. Szóval ennek a megtestesítéséhez nagyon fontos az, hogy az érzelmeinkhez hozzáférjünk, és ezért szokták mondani, lehet, hogy ti is hallottátok már a toxikus maszkulinitást, amikor valamilyen viselkedési formát a férfiak felvesznek, mondván azt, hogy ugye ez egy férfias viselkedés, de hogy közben nem férnek hozzá az érzelmeikhez, a belső világukhoz, szóval inkább a belső gyermek az, aki védekezik a sérülésektől, vagy sérülések ellen, és ez a nagyon ilyen macsós, igen, nagyon szeretem, szóval ez a nagyon-nagyon macsós kisugárzás sokszor igazából a belső gyermeknek egy ilyen védekezési mechanizmusa. Nem vagyok a témaszakértője, tessék utána olvasni, de én ilyenekbe azért bőven belefutottam. És hát ilyenkor mit lehet tenni? Hát az ember így vagy úgy elválik a másiktól, vagy legalábbis jobb esetben rájön arra, hogy ez nem lesz jó neki, és ezeknek a kapcsolódásoknak aztán ugye vége lett. Van itt egy nagyon-nagyon klassz könyv, amit ebben az időszakban olvastam, mégpedig Jessica Baum, mindegy, a Jól kötődni nagyobb biztonságban az életben és a szerelemben című könyve, és ez egy rendkívül hasznos olvasmány. Itt a kötődési mintákat veszi végig a szakember, a szerző. Főként egyébként a szorongva kötődésről mesél, hogy ilyenkor mi történik az agyban, mert annyira érdekes az gyerekek, hogy ilyenkor legbelül a testedben mi történik. Tehát ezek a dolgok nem csak a lélekbe történnek, hanem valóban az agy különböző részein milyen folyamatok mennek végbe.
Nekem ez a könyv nagyon-nagyon sokat segített. Vannak benne egyébként relaxációk, imaginációk, szóval csomó érdekes dolog, ami segíthet abban, hogy picit jobban megértsétek a szorongva kötődéseteket, vagy azt, hogy egy szorongva és hogy elkerülve kötődő egyébként hogyan tud egészséges párkapcsolatot fenntartani. Mert hogy nem lehetetlen, az emberek szerintem nagyon kis része kötődik biztonságosan. De lehetünk tanult biztonságos kötődők. Én például most ezen vagyok. Tehát az online ismerkedésnek ezek a nehézségei tudnak lenni. Viszont ott van a másik oldal, az offline ismerkedés. Ez hogyan kell, mind kell, milyen lehetőségek vannak. Igen, hát ez nem is olyan egyszerű. Szeretnék nektek felolvasni egy hozzám érkező üzenetet, amiben az illető az elején arról beszélt, hogy hát igen, ő is el tud fáradni a párkeresésben, és hogy az online párkeresés nagyon nem az ő asztala, de hogy élőbe ismerkedni meg szintén nem egyszerű. És hogy erről beszélgetett ismerősökkel. És ezt szeretném felolvasni, hogy erre persze sokaktól a könnyű válasz az, hogy ismerkedjek élőben. De otthonról dolgozva, 99%-ban házas, hosszú kapcsolatban élő baráti társaságokkal ez nem megy olyan egyszerűen, mondhatni sehogy, így maradnak az appok, ahol 3-4 randi után se érzek semmit, maximum szorongást, hogy húzom a fiú idejét. Én most ezen próbálok dolgozni, pszichológussal is. Szóval igen, van ebben téma végtelen. Igen, hát nem egyszerű ez. Én tényleg hálás vagyok annak az akkori szingli barátnőmnek, hogy ő így mellettem volt, mert így egyedül én sem nagyon tudtam volna eljárni, vagy legalábbis nem mertem volna elmenni bulizni. Viszont csomó olyan esemény van, lányok, fiúk, ahova egyedül is el tudtok menni. Nekem ez az elmúlt időszak rengeteg olyan tapasztalást hozott, ahol egyedül, csak magamra számítva belevágtam az ismerkedésbe. Nem feltétlenül amúgy az volt a célja, hogy én most párt találjak, de elkezdtem olyan eseményekre járni, akár mondjuk 5 táncórákra, társas táncórákra, ahol hát hasonló érdeklődésű körű emberekkel tudtam találkozni. Aztán ezeknek nyilván nem mindegyiknek randi lett a vége, de hogy megadtam az esélyt annak, hogy élőben is találkozzak másokkal. Amúgy olyan is volt, hogy vettem egyszer a bátorságot, és egy kávézóban megadtam az egyik srácnak a számomat, amúgy ezt mindig ki akartam próbálni, úgyhogy nem lett igazából a dologból semmi, egy randi volt, és ott azért hamar kiderült, hogy hát igen, szóval ott is hamar kiderült, hogy az, hogy valakit élőben látsz, meg van egy kisugárzása, nem biztos, hogy a személyiség jegyeitek, vagy az, ahogyan ő létezik, szóval az, amit te keresel, és én ott hát így fél óra után így nagyon éreztem, hogy mi nem egymást keressük, viszont egy értékes ember volt, egy értékes kapcsolódás is, van, akivel jót beszélgettem. Igen, és ilyenből is volt, hogy mondjuk a másik mondta azt meg nekem, hogy figyelj, nagyon szép csajnak tartalak, nagyon tetszik a kisugárzásod, de az, amit tehát, hogy az az amplitudó, amivel mondjuk te vagy, meg az, ahogyan én létezem, nem érzem azt, hogy ebből lehetne valami komolyabb közöttünk, viszont hogyha esetleg a jövőben egyszer van kedved, akkor beszélgessünk meg, ígyunk meg újra egy kávét. És nagyon-nagyon korrekt volt a sráctól ez az üzenet. Egyébként én is tök jól éreztem magamat vele, nagyon érdekes témákról tudtunk beszélgetni, ráadásul, ha jól emlékszem, orvos is volt, és szóval nagyon izgalmas volt, hogy nekem nincsenek orvos ismerőseim, és annyi mindent mesélt erről a munkáról, hivatásról. Tök érdekes. Szóval a párkereséshez szerintem úgy állunk hozzá, hogy nem görcsösen két kézzel kapaszkodunk abban, hogy most minden áron találjunk magunk mellé valakit. Tehát ezzel ugye nem elfedve azt, hogy nem tudunk egyedül lenni. Nagyon fontos egyedül lenni. Sőt, szerintem ez a legfontosabb, hogy tudjunk egyedül lenni, megtanuljunk egyedül lenni. Tehát, hogyha nem így állunk hozzá, hanem úgy állunk hozzá, hogy ez egy izgalmas része az egyedüllétünknek, hogy megismerhetünk új embereket, új tapasztalások érnek minket, és aztán ki tudja, lehet, hogy valaki olyannal találkozunk, akivel akár tudunk egy közös jövőt is építeni, szóval megint más színezetet ad az ismerkedésnek, és talán ezek a csalódások kevésbé fognak minket padlóra küldeni. De nem árulok zsákba macskát. Jó pár zsepit. Elfogyasztottam az elmúlt másfél év alatt. Ide kapcsolódik a következő kérdés. Mi az elsődleges cél? Kaland vagy ásó kap a nagy harang? Wow!
Micsoda végletek, lányok. Jóha, a cél, az ásókap a nagy harang, nincsen ezzel semmi gond, de hogy mi lenne, hogyha arra figyelnénk, hogy mire vágyunk, és nem egy társadalmilag elismert, elfogadott célhoz alakítanánk ki az életünket, vagy annak irányába egyengetnénk az utunkat. És most fogom behozni az egyészakes kalandokat. Tehát nőként ez egy igazán tabu téma, és szeretnék erről nyíltan beszélni. Azt érzem, hogy van egy nagyon erős kollektív társadalmi lenyomatunk, egy örökségünk, amit hozunk, mégpedig az, hogy nőként vagy szűz lehetsz, vagy szajha. Tehát, hogy ugye ez a két véglet van, és az, hogy nőként mondjuk megéld a szexualitásodat, hogy mit jelent amúgy megélni a szexualitást, hogy azt jelenti, hogy most akkor én kurva vagyok, hogyha lefekszek, nem tudom, egynél több férfival, és magáról a szexről szerintem nagyon-nagyon kevés felvilágosítást kaptam. A szüleimtől, a anyukámtól igen, de hogy amit így tudást így magamra szedegettem, azok szerintem tini magazinok hátuljában olvasható szexmél rovatok voltak. Jaj, azok nagyon izgik voltak. Meg talán a suliba volt felvilágosító óra, ahol azt hiszem egy uborkára húztunk fel óvszert. Fasza. Jaj. Szóval a szex az egy nagyon-nagyon misztikus és rejtélyes dolog volt, és az én világomban az élt, hogy ezt a valamit majd csak is a férjemmel, vagy hát életem szerelmével élhetem meg úgy igazán, és minden előtte az valamilyen elítélendő dolog. Holott mennyire szép az, amikor a nőként megélhetjük szabadon a szexualitásunkat, itt is hangsúlyozom, vigyázva önmagunkra, a testi és lelki épségünkre, mert ebbe bele lehet úgy menni, hogy egy igenis jó élmény legyen számunkra, és szerintem abban semmi rossz nincsen, hogyha a nőként meg szeretnéd tapasztalni azt, akár több partnerrel, hogy neked mondjuk kimondottan a szex, az mit jelent, mit szeretsz. Szerintem fontos a tapasztalás. Emellett egyébként azt is meg tudom érteni, hogyha valakinek az a fontos, hogy mondjuk vár a házasságig. Egyik sem zárja ki továbbra sem a másikat, és továbbra is annyira színes és fantasztikus emberek vagyunk, akiknek különböző igényeik vannak, hadd döntse már el mindenki azt, hogy mi a jó neki. És ennyi. Ja igen, a bibliai vonatkozás. Olyan érdekes volt például ezt megfigyelnem, hogy a teremtés történetben szóval Éva az, akit elcsábít a kígyó, és hát a kígyónak milyen fallikus jellege van szerintem, és hogy már abban is valahogy így ott van ez hogy nőként csak a baj van velünk, meg csak a gond van a mi kis szexuális vágyainkkal, és hogy meg a szeplőtelen fogantatás is, ez is milyen érdekes, nem, hogy úgy esik teherbe, hogy hogy konkrét dolog nem történik. Úgyhogy nagyon-nagyon sok örökségtanítás van, amit szerintem érdemes újra átgondolnunk, és a modern korra, a modern nőkre, a mostani nőkre átformálni, és picit így beszélgetni róla. Tehát az egyészakás kalandokkal szerintem semmi baj nincsen, hogyha odafigyelsz arra, hogy neked mi a jó, és odafigyelsz a testi-lelki épségedre. Igen, nekem is voltak egyészakás kalandjaim, ezzel szerintem semmi újat nem mondok, tehát én ezt így nem szégyellem. Annak ott és akkor megvolt a helye, és örülök, hogy ezek a dolgok megtörténtek. Van, ami egyébként fantasztikus élmény volt, sőt, egy ilyen kimondott eset nekem nagyon-nagyon sokat adott a nőiségemnek. Ez egyébként pont egy ilyen tavaly nyári történet, és tudjátok, ilyenkor valahogy mindig, ha szexről beszélünk, akkor magáról az aktusról beszélnénk, hogy nagyon lecsupaszítjuk azt, hogy ott a punci, ott a farok, és akkor most ez történik, és valakit jól. De hogy ez ennél sokkal több. És ott például az eset, számomra az egésznek az atmoszférája, hogyan épült, mint nő, meg mint férfi között a kommunikáció, meg a vágy. Szóval ez egy ilyen nagyon-nagyon szép játék volt, egy ilyen együtt pulzálás.
És én a mai napig, hogyha arra gondolok, akkor nem magára a konkrét történésre gondolok, hanem arra az estére, arra a hangulatra, arra a romantikára, ami igenis meg tud történni, akár egy este idejére is. Ja, írt egy lány nekem, bűn, bármerre járok a fiúkat nézni, nem hiszem, de néha bűntudatom van ez miatt. Nem. Nem bűn. Nem bűn. Nekem az egyik kedvenc titkos hobbim. Jöjjön még néhány kérdés. Hogy maradjon az ember pozitív sok csalódás után? Azt hiszem, arra tudok visszacsatolni, amit az elején mondtam, hogy így mi a célod, és ilyenkor szerintem fontos a fókuszt visszavinni saját magunkra. Én azóta vagyok jól ezzel a témát, illetően amióta nem az a célom, hogy mindenáron valakit magamra ráncsak, és valakivel együtt közös jövőt teremtsek, csodálatos lenne, de hogy én így egymagam is nagyon jól vagyok, és nagyon-nagyon sok célom van. Szóval fontos ilyenkor szerintem szünetet adni magunknak, igen kis nyugit, és aztán meg, hogyha úgy érezzük, akkor majd folytatjuk, mert hát igen, a remény, amikor találkozol valakivel, és azt mondod, hogy basszus, az a fránya remény, de ez jó is. Szerintem az igaz szerelem égi ajándék. Szerintem is. A szerelem, meg a kapcsolódások, ezek mind ajándékok. Hogyha belegondolunk abba, hogy itt vagyunk ezen az elképesztően izgalmas világon, és mi a legnagyobb kincsünk? Szerintem a legnagyobb kincsünk, nekem a legnagyobb kincsem az időm. Az idő, amíg ugye itt vagyok. És az, hogy valaki a Földön töltött idejéből ad nekem, ez szerintem nagyon-nagyon szép dolog. Persze ezt is túl lehet romantizálni, de bennem van egy ilyen romantikus hajlam, és én is így tekintek a saját időmre. Volt idő, hogy nem így tekintettem rá, de most már csak olyas valakit szeretnék beengedni az életembe, akit úgy érzem, hogy szeretnék az időmmel megajándékozni, és hogy ő is megajándékoz engem. Aztán, hogy ez meddig tart közöttünk, az majd elválik, de hogy ajándék, az biztos. Lassú ismerkedés miért, vagy hova mielől rohan szerelembe az ember? Önmaga elől? Rengeteg az érzelmileg elérhetetlen férfi. Miért? És nő? Hú, srácok, azt hiszem erre egy külön epizódot fogok majd talán szánni, de ez például már egy olyan téma, ahol egy szakemberrel szuper lenne beszélgetni. Itt azt érzem, hogy ehhez már én úgy önmagamba kevés vagyok. Mi a legfontosabb számodra egy férfiban? Belső és külső is? Igen, a belső és a külső is. És hát azzal szerintem nem mondok semmi újat, hogy a belső az számomra mennyivel fontosabb. Ugyanakkor fontos az is, hogy egy férfi, meg szerintem srácok, ti is ezzel így vagytok, hogy mennyire ad magára. És most nem arra gondolok, hogy milyen márkájú ruhákban van, meg hogy nem, hanem az, hogy gondoskodik-e magáról, hogy vigyázza a testére, hogy táplálja a testét, hogy odafigyel arra, hogy tetszen saját magának. Ez egy nagyon-nagyon vonzó dolog tud lenni. Én szeretek tetszeni saját magamnak, én nőként saját magamnak akarok tetszeni, de persze az is bennem van, hogy azért jó dolog, hogyha a férfiak is elismerik azt, amire én időt meg energiát fordítok. Tehát fontos a külső, de az, hogy mondjuk emögött mi áll, tehát, hogy valaki mondjuk odafigyel saját magára, de miért figyel oda saját magára, milyen lelkülettel teszi mindazt, szerintem az még fontosabb. Az ember lényébe szeretsz bele, az ember lényéhez kezdesz el vonzódni úgy igazán. A külső ez egy olyan dolog, ami el tud varázsolni, ami, hát igen, megzavarás tud lenni. Viszont a belső az, ami újra és újra egyszerűen arra ösztönöz, hogy megismerd a másikat, és hogy elmélyülj a lényében. Mit keresek, kémiát vagy biztonságot? Muszáj választanom? Fú, értem a kérdést, nem fogok tudni rá válaszolni, mert hogy mindenkinek más jelent a biztonság. Az tuti, hogy a kémia nagyon fontos,
de hogy nem mindegy, hogy ugye sémakémiáról beszélünk-e, nem mindegy, hogy az a biztonság mondjuk a jól ismert szorongó biztonság, vagy egy másfajta biztonság, ami mondjuk új nekünk. Például én sokáig nem tudtam azokkal a férfiakkal mit kezdeni, akik így érzelmileg elérhetőek voltak, és valóban biztonságot nyújtottak nekem érzelmileg. Nem tudtam egyszerűen befogadni. Tudtam, hogy ez az, ami nekem jó lenne hosszú távon, de hogy az idegrendszerem teljesen más dolgokra rendezkedett be, másra vágyott. Szóval ez is egy olyan kérdés, amit szerintem szakemberrel szuper lenne együtt megbeszélni. 16 évesen lettem először szerelmes, 14 év telt el, és még mindig tart, 7 éve már házasok is vagyunk. Tök jó, gratulálok. Tényleg ez. Ja, amikor ilyet olvasok, akkor arra gondolok, hogy milyen jó, hogy valaki meg ezt tapasztalja meg. Ez is egy másik dolog, egy másik út. Milyen érdekes lenne, jesszus, hogyha 16 éves akkori barátommal még együtt lennék. Igen. Volt már ilyen szerelem első pillantásra élményed, amit tudtad, hogy esélytelen? Hát szerelem első sémakémiára volt, ami aztán később kiderül számomra, hogy esélytelen lesz ebből egy egészségesen működő párkapcsolatot kihozni, ilyen volt. Itt értem a kérdést, hogy valószínűleg itt arra gondolsz, hogy úgy szerelem első pillantásra, hogy wow, valakit meglátsz, de hogy ő meg nem vesz észre téged. Gondolom, vagy erre következtetek. Nem, ilyen nem volt, de itt akkor kicsit beszéljünk magáról a szerelemről is, mert a következő kérdés is már inkább a szerelemről fog szólni, és szeretnék nektek még egy szuper olvasmányt ajánlani. Én úgy gondolom, hogy ezt a könyvet mindenkinek el kéne olvasnia, aki párkapcsolatban van, vagy párkapcsolatot keres, vagy éppen szakításból építi újra magát, ez pedig nem más, mint amit ide ki is raktam, mert jó ideje. A szerelem 8 szabálya, hogyan találj rá, tartsd meg és engedd el. Nekem ez a könyv nagyon sokat adott, és a napokban egyébként újra bele-bele lapozgattam, pont egy randira mentem, és hát így elolvastam az első randival kapcsolatos meglátásokat, meg tanácsokat. Nekem elsőre kicsit ilyen túl romantizáltnak tűnt a címe, viszont régen olvastam ennyire informatív könyvet, ami nagyon ügyesen összekötötte a spiritualitást, illetve a pszichológiát, meg a különböző ilyen tudományágakat. Tehát egy ilyen nagyon-nagyon komplex szűrőn keresztül vizsgálta meg a szerelmet, meg azt, hogy mit érdemes keresni, meg hogy miért fontos egyedül lenni, és ő a szerző, aki egyébként szerzetes is volt, szóval nagyon-nagyon izgalmas az ő életútja is, ő azt mondja, hogy a szerelemnek vannak különböző szintjei, mégpedig 4 szintje van, a vonzódás, az álmodozás, a küszködés és fejlődés, és a bizalomnak a kialakulása. Most belelapozgattam, hogy én miket emeltem ki magamnak, mert volt ez a írj szerelmes levelet önmagadnak, azt is nagyon szerettem. Ezt is kihúztam magamnak. Útra akarsz kelni valakivel? Igen, viszont azt nem akarhatod, hogy az a valaki legyen maga az út. Még 2 üzenetet szeretnék nektek felolvasni. Az egyik így szól. Szia Csenge, engem azok a kis megcsillanások érdekelnének, amik miatt az ember szerelemre lobban. Wow. Amúgy én egyre inkább azt látom, hogy számomra a szerelem az nem egy lobbanás, hanem egy ilyen szép lassú megérkezés a másikhoz. De olyan is volt, hogy egy mosolyba megláttam ezt a csillanást, hogy az illető nagyon-nagyon mutatta ezt a kemény, határozott ényét, és aztán pedig egyszer csak elmosolyodott, és az a mosolya a mai napig. Szóval ez így velem van, és bennem él, holott már ugye ez a párkapcsolat rég véget ért, de hogy ez nagyon szép. És máskor is volt ilyen, amikor mondjuk valakinek megmutattam egy kedvenc versemet, és az illető elkezdte olvasni, és megvan a pillanat, ahogy így megrebbent így a szempillája, mert éppen elmosolyodott az egyik soron, és attól is azt éreztem, hogy egy ilyen melegség járja át a szívemet. Ezek nagyon apró kis nüansznyi dolgok, de szépek ezek a csillanások.
No, még egy levelet szeretnék nektek felolvasni. Szia, Csenge! Hú, ami az ismerkedő témához még kapcsolódik, az pedig az eltérő energiák, nem is tudom máshogy megfogalmazni. Tudod, amikor fejest ugranék a tengerbe, mindent tudni akarnék róla, sokat együtt lenni, hajnalig nagyokat beszélgetni, nevetni, kergetőzni az éjszakában. A másik meg azt mondja, hogy túl gyors a tempó, és vegyünk vissza. Kicsit irigylem azokat, akik nem fogták vissza magukat, és pár hónap után azt érezték, hogy őket egymásnak teremtették, és azóta is együtt vannak. Szüleim például 32 éve. És akkor van itt a végén egy kérdés, de ha nem ilyen a másik, és nem tudod, az még lehet egyszer igazi szerinted? De ha nem ilyen a másik. Ja, de ha nem ilyen a másik, és nem tudod, hogy így lesz-e ilyen, az még lehet egyszer igazi szerinted. Na hát most arra fogalmazódott meg bennem, hogy nem hiszek az igaziban. Abba hiszek, hogy vannak emberek, akik dolgoznak a kapcsolatukon, akik bátrak, mernek sebezhetőek lenni, ráhangolódnak a másikra, tudnak együtt játszani, nevetni, tudnak vitázni, és az, hogyha ez az egész egy ilyen összecsiszolódás, és én most pont valakivel egy ilyen összecsiszolódási fázisban vagyok. És én például mostanában látom nagyon-nagyon a saját magam felelősségét abban, hogy hol mentek félre a korábbi kapcsolódásaim, kapcsolataim. Igen, szóval, hogy én se viselkedtem mindig szépen. Én is megbántottam a másikat. Az, hogyha az ember önismerettel foglalkozik, az nem jelenti azt, hogy baromi jól kezeli ezeket a szitukat. Erre nem fogok tudni válaszolni, már csak azért sem, mert én például mindig olyan voltam, hogy így rohantam így előre, hogy így nagyon meg akartam ismerni a másikat, nagyon szerettem volna hozzá kötődni, nagyon-nagyon azt akartam, hogy akkor mi legyünk együtt. És sokáig ugye ezt azzal magyaráztam, hogy hogy nekem ez így fontos, meg hogy szerintem ilyen egy párkapcsolat. De aztán így rohadtul nem, szóval, hogy ebben nagyon sok szorongás volt a részemről, és most nem azt mondom, hogy aki írta ezt a levelet, esetleg szorongva kötődő lenne, de meg hát az is előfordulhat, hogy tényleg más amplitudóval működtök, és te úgy nagyon haladnál, a másik meg úgy nem, ő ilyen lassú vízpartot most. Azt tudom, hogy nem kell sehova sem sietni, szóval mindig siettem, valami felé rohantam, és nehéz volt amúgy beismerni magamnak azt nem is olyan régen, hogy még mindig van egy olyan nézőpontom önmagamról, hogy akkor leszek nőként elfogadva, vagy nőként akkor vagyok társadalmilag, a társadalom szemében sikeres, hogyha van mellettem egy férfi. És még mindig ott van a fejemben ez a nézőpont, ami valahogy így azt kezdte el bennem így piszkálgatni, hogy azért persze jó ez az önálló csenge, meg hogy így jó ez a mindenféle projekteken működsz, meg hogy így teremted a saját életedet, de hát azért csak kéne ide egy férfi, nem? És szerintem ez fontos ilyenkor megvizsgálni, hogy mik a céljaink, hogy te valójában mit szeretnél, hogy mit jelent számodra a párkapcsolat. Az a minta, amit a szüleidnél láttál, de hogy az neked is működni fog, meg hol van ebbe a másik. Tehát nem fogsz tudni szerint egy jól működő mintát ráhozni egy másik emberre, csak azért, mert mondjuk azt gondoltad egészen odáig, hogy az majd úgy jó. Mi a kettőtöknek a dinamikája? Hogyan csiszolódtok? Ugye, amit a könyv szerzője is, nagyon kerülöm a nevét, mert nem tudom rendesen kiejteni, Jay Shetty, azt hiszem. Szóval, amit a könyv szerzője is mond, hogy a szerelemnek vannak különböző rétegei, és az egy csodálatos dolog, hogyha mondjuk emberek szerelemre tényleg lobbannak, vagy hamar elkezdenek ilyen szerelmet érezni a másik iránt, de én azt hiszem, hogy az igazán mély szerelem, vagy az igaz szerelem, feltételekkel kezelem, de hogy az idő kell.
egy ilyen csendes megérkezés, meg lelassulás a másikhoz. És akár online ismerkedés, offline ismerkedés, egy éjszakás kalandok, hosszú hónapokon át tartó randizgatások, igazából a lényeg az, hogy mindig adjunk időt saját magunknak, illetve a másiknak is, mert egy párkapcsolatban nem egyedül vagyunk. Úristen, egy ember egy külön önálló univerzum, amikor valakivel egyesülsz, és nem feltétlenül szexuálisan, akkor egy másik univerzumba nyersz belépést, betekintést. Ez óriási dolog. És persze vannak olyanok, akik nehezen engednek be ebbe a különálló világba, sőt, önmagukat sem engedik be. Sőt, olyan is van, hogy éppen próbálod újra rakni az univerzumodat, rájönni arra, hogy mi a te saját napod, mi a holdad, hogy állnak a csillagképeid. Szóval, hogy nem lehet egyféle képpen ismerkedni, és az, hogy aztán ez lehet-e igazi vagy sem, nem tudom. Őszintén nem tudom. Az egy nagyon szuper dolog, hogyha valaki, mint az előző egyik üzenetnek az írója, hogy 16 éves kora óta igazából a férje van mellette. Ez csodálatos. Mert lehet, hogy ez úgy pont úgy, ők így, ki kéne mondanom, ez egymásnak vannak teremtve. Igen, azért van bennem nehéz a témát illetően, de hogy lehet, hogy ők tényleg egymásnak vannak teremtve, vagy nagyon-nagyon jól működnek együtt. De hogy munka. És olyan is van, én ebbe is hiszek, hogy mondjuk életszakaszokra választunk párt magunk mellé, hogy lehet, hogy valaki csak egy adott életszakaszba fog minket elkísérni, mert hogy ugye folyamatosan változunk. Hát, hogyha belegondolok abba, hogy én ki voltam a 6-7 éves párkapcsolatomban, nagyon szeretettel gondolok vissza arra a lányra, de hogy ez a lány már nincsen. Nem is tudom, hogy ki akarom ezt futtatni valahova, mert talán nem is lehet. Záró gondolatként szeretném nektek felolvasni egy korábbi írásomat, ami a szerelemről szól, meg arról szól, hogy én mire vágyom, vagy kire vágyom, és szerintem ez a mai napig érvényben van. Egyre világosabban látom, hogy a szerelem áldás. Onnantól kezdve, hogy sebekkel kapcsolódunk, nincsen értő-érző figyelem, az ego irányít, a szerelem nem tud kiteljesedni, magasabb szintre emelkedni. Olyas valakire vágyom, akivel a békém érintetlen marad, kinek jelenléte, mint esőcsepp a falevélem, vagy madárének az ablakom alatt. Olyas valakit szeretnék, aki nem szalad el, ha az élet súlyával ránk nehezedik, és nem fordul el önmaga elől sem. Tudja, hogy egy vita helyzetben nincsen vesztes vagy győztes, hogy az idő, amit egymásnak adunk, ajándék. Ki képes sebezhetőnek mutatkozni előttem, és nem retten meg az enyémet látva. Kivel a közös tapasztalatlanság, kíváncsiság és a tanulás iránti vágy mélyebb intimitást eredményez. Nem a tökéletesre vágyom, hanem arra, aki látja kapcsolatunk mikrokozmoszát. Velem együtt dolgozik azon, hogy lelkünk minden rezdülésével szerethessük egymást, mert egymás oldalán állunk, egy csapat vagyunk. Nehéz ez, mert nincsen varázsgömbünk, amikben belenézve láthatjuk a közös jövőt, hogy az aktuális partnerünkkel működni fog-e a kapcsolat. Viszont van egy varázslatos dolog a tulajdonunkban, a szívünk kulcsa. Ha megvan a kulcs önmagunkhoz, akkor az ismerkedés, legyen bármilyen a végkimenetel, nem is lesz annyira nehéz. Persze nem szeretnék képmutató lenni. Nem könnyű elengedni valaki kezét. Engem is megtalál az érzés, egyedül maradok. Viszont ismerem a szívem, egyre inkább tudom, mire van szüksége. Egy kapcsolat végével pedig soha, de soha nem távolodom el a szeretettől. És pont.